rendőrnek a testvére szólt a rendőrökhöz. Bátyám, ezt a virágot azért hoztuk, mert lehet, hogy a rendszerváltás során az életemet áldozom a hazáért, de te kiért fogod áldozni, ha a népharag elér téged is? Hát nem érnek meg ezek a gazemberek annyit, hogy egyetlen igaz magyar hazafi az életét áldozza, és meg fogjuk valósítani a rendszerváltást véráldozat nélkül! Mert mint a patkányok a süllyedő hajóról egymást elárulva már takarodnak. Ők ragaszkodnak ahhoz a kommunista törvényhez, ami a rendőr és erőszakszervezetet esetleg ideig óráig az oldalukra állítja. Vége, elvtársak! Vége! Hát mondjuk ki! Vége! Tovább is konyec! Tovább is konyec! Együtt tudok oroszul, de jó! Az október 23-án és a többi 56-os rendezvényre készülve nagyon sok társadalmi szervezet, ez nagyon fontos, jelentette be, hogy rendezvényt tart. Magyar nemzetességei, erről csak egy a véleményem. Hazaáruló 56-talan szervezetek a pártok tányérjából csereszkéznek közösen, 56-osnak sem mondhatják magukat. 16. éve könyöradományból élnek az 56-osok. De ti, a magyar nemzet társadalma bizalma ismét most mi felénk fordult vissza, és mi nem élünk vissza a bizalommal, mert együtt a győzelemig végsőkig harcolunk és győzünk. Győzni fogunk! Győzni fogunk! Győzni fogunk! Győzni fogunk! Győzni fogunk! Még mielőtt odaadnám a mikrofont annak a művésznőnek és a partnerének, aki 15 éve ezért a nemzetért dolgozik, nem csak itt az anyaországban, hanem a határon túl is, mindenütt. Azelőtt egy kicsit skandáljunk. Aki hazudik, az lop is! Aki hazudik, az lop is! Aki hazudik, az lop is! Aki hazudik, az takarodjon! Kedves magyar társaim, kedves testvéreim, kedves honfitársaim, mind, akik a 15 millióból itt vagytok, mert nagyon jól tudjátok, hogy 15 millióan vagyunk. Én rajtam székelykabát van, és a lelkem székelyfából faragódott. És olyan fából, amelyet nem lehet meghajlítani, nem lehet elvágni, se a gyökereit, se az ágait. Az ágai virágoznak, mert most már iskolám is van. Abban az iskolában olyan növendékek tanulnak, akik az éneket, a dalt arra használják, hogy a magyaroknak lelket, hitet, reménységet adjanak. Mint ahogy jó magam is, és kedves művészbarátom, akit szintén fogadjanak, és fogadjatok sok-sok szeretettel, Labant Csabát. Jó magam, Szévai Nagy Kamilla vagyok, és először egy kohászt szeretnék énekelni, amelyet Síje Jenő írt, gondolom sokan ismerjük. Szeretném, annyival szebben szól a dal, amennyivel többen énekeljük. Közben én kérném szépen, hogy valahogy a gitáromra is adjan valaki hangerőt, mert az egyébként nem szól, most már az is szól, és már is szóljon a kohász a magyarságért. Ó, Istenünk, elé letérdelünk, könyörgünk hozzád, hallgasd meg szívünk, ó,
magon egyébül, sehol sincs helyünk.